én nagyon sokszor a női vállalkozók felé húztam, és figyeltem őket, hogy tudom őket igen, segíteni. Nem csak női vállalkozókban volt befektetésed. Nem, sőt, a mai napig vannak olyan befektetéseim, ahol férfi társam van, tehát hogy nem az van, hogy én csak is kizárólagosan nők, csak hogy azt gondolom, hogy azoknak a nőknek, akik mondjuk most indítják a cégüket, vagy mondjuk egy 500 milliós bevételnél tartanak, ott én nagyon sok olyan gyakorlati tanácsot tudok adni. Nem csak pénzt, hanem tényleg ez a smart money, ahol tényleg azt elakadtál, éppen megszületett a második baba, éppen valamilyen magánügyi probléma, éppen az, hogy ez a balansz, amit olyan sokan ugye próbálnak átadni, hogy mi lehet a munka és a magánélet közötti balansz, ez nagyon nehéz, ez folyamatos munka, és ebben én őket nagyon tudom támogatni. Sziasztok! Sok szeretettel köszöntök mindenkit céges podcastunk legújabb adásában. Én Oszkó Péter vagyok, és ez itt a Doxo Coffee Break. Mai vendégünk Thomán Szabina, akit azt hiszem úgy tudok leginkább bemutatni, hogy üzletasszony és befektető. Köszönöm, hogy elfogadtad a meghívást. Köszönöm a meghívást. Majd érzékelned kell, hogy én ilyen nagyon sarkos, racionális, pénzügyes gondolkodású ember vagyok, úgyhogy rögtön megkérdezem az elején, hogy milyen arányban tartod magad üzletasszonynak és befektetőnek, mert hogy azért azt én magam is tapasztaltam, hogy ez két kicsit különböző típusú szerep és különböző típusú feladatvállalás. Bizony. Bevallom őszintén, hogy alacsonyabb százalék a befektető, hisz a vállalkozásomat is csak 10 éve indítottam el. Tehát, hogy én egy nagyon új formában, új gondolkodásban, illetve miközben épült a vállalkozásom, közben kezdtem el segíteni olyan női vállalkozóknak, először mentorálással, aztán anyagi befektetéssel, és ennek az ötvözetével, majd jött a műsor, ahol a befektetői státuszom egy kicsit nagyobb százalékban volt, de tudatos ez most, ez a visszalépés és ez az arányosítás, hogy több a vállalkozó, illetve üzletasszony, mint a befektető. Ugye a cápák közöttben 4 évadon keresztül szerepeltél, de ha jól értem, amit mondasz, akkor nem attól lettél befektető, hogy rábeszéltek a cápák közöttre, hanem már előtte felvállaltad ezt a szerepet. Igen, előtte voltak olyan startup előadások, illetve olyan mentorálásom, ahol olyan vállalkozó nőket, főleg nőket segítettem már akkor is, ahol akár egy elakadásnál kellett tovább menni, akár anyagi támogatással és partnerként, társként kellett társulnom, de akkor is minimális volt a befektetői része. Tényleg a műsor hozta meg azt a nézőpontot az én részemről is, illetve a műsor miatt is egyre többet kellett arra figyelnem, hogy milyen egy befektető, hogy működik a magyar piacon, mi az, hogy startup, mi az, hogy női vállalkozók, mi az, hogy olyan álomhoz kelljen, vagy olyan álomhoz adjam a pénzem és az időmet, ami nem az enyémről szól, úgyhogy ez egy nagyon nagy tanulási folyamat volt az én életemben. Világos, de ezzel együtt az érdekes, hogy néhány éve voltál csak vállalkozó, és már elkezdtél más vállalkozókkal foglalkozni, miközben vállalkozókról nagyon sokszor inkább azt tapasztalja az ember, hogy ők a saját dolgokat csinálják, mindent maguknak akarnak, önmegvalósítanak, alapvetően a saját terveiket hajtják végre. Ehhez képest te nem több évtizedes vállalkozói munta, hanem a néhány éves vállalkozói munta elkezdtél azzal foglalkozni, hogy hogyan lehet más vállalkozókat is sikeresíteni. Ez honnan jött az indítatás? Én nagyon sok olyan zsákutcába kerültem, ami miatt meg lettem bélyegezve, akár a külsőm, akár az előéletem miatt, akár egy olyan asztaltársaságnál, ahol üzletről beszéltek, ott valahol engem nem vettek számban. És nagyon sok olyan nővel találkoztam, ahol ugyanezek voltak a problémák, hogy hiába ugyanaz a végzettség, ugyanaz a vezetői pozíció, mégis úgy érzi, hogy háttérbe szorul, és őket próbáltam támogatni, illetve azokat a női vállalkozókat, akiknek volt egy álmuk, viszont önbizalomhiányban szenvedtek, hogy nekik nem fog működni, vagy a biztonságos multi az sokkal jobb közeg, mint hogy megvalósítsa az ő kis saját álmát. Az első ilyen, arra konkrétan emlékszem, az egyik barátnőmnek adtam tanácsot 2 kávé között, hogy akkor tényleg hogy kell azt az elakadást megoldani, amit ő megold, vagy ahol ő elakadt akkor éppen, és
azt tetszett a legjobban, ami amúgy az én cégemre is igazából teljesen igaz, hogy segítünk mindig. És ebből a segítségből mi nagyon sokat kapunk vissza. Mi nagyon sokat töltekezünk. És ugyanez volt az, hogyha neki sikerült, akkor így egy kicsit én is boldog voltam vele, és azt mondtam, hogy jó, ez az én sikerem, és nem csak az övé, hisz tudtam neki segíteni. És a mai napig ez így néz ki az én életemben. Vannak olyan mentorprogramjaim, ami kimondottan ingyenes, tehát hogy tényleg semmi anyagi vonzata nincs. 10 olyan női vállalkozót választok ki a több száz jelentkezőből, akiben én hiszek, hogy tudok neki segíteni. Úgyhogy ez úgy jött, hogy adjak vissza. Igen, de akkor erre logikusan épült rá végül is a cápák között, aminek a felszínes logikája az, hogy tegyünk bele pénzt cégekbe, és aztán jó sokat keressünk belőle, de akkor neked nem ez volt az egyedüli logikát, ha jól értem. Nem, és ahogy szerintem a sorok között ki lehet ott olvasni, én nagyon sokszor a női vállalkozók felé húztam, és figyeltem őket, hogy tudom őket segíteni. Igen, bár nem csak női vállalkozókban volt befektetésed. Nem, sőt, a mai napig vannak olyan befektetéseim, ahol férfi társam van, tehát hogy nem az van, hogy én csak is kizárólagosan nők, csak hogy azt gondolom, hogy azoknak a nőknek, akik mondjuk most indítják a cégüket, vagy mondjuk egy 500 milliós bevételnél tartanak, ott én nagyon sok olyan gyakorlati tanácsot tudok adni. Nem csak pénzt, hanem tényleg ez a smart money, ahol tényleg azt elakadtál, éppen megszületett a második baba, éppen valamilyen magánügyi probléma, éppen az, hogy ez a balansz, amit olyan sokan ugye próbálnak átadni, hogy mi lehet a munka és a magánélet közötti balansz, ez nagyon nehéz, ez folyamatos munka, és ebben én őket nagyon tudom támogatni. Ott a műsorban mi volt a legfontosabb szelekciós kritérium? Tehát mi az, ami alapján te úgy érezted, hogy valaki tetszik neked, valakivel foglalkozni akarsz? Amelyet, hogy nyilván az is fontos, hogy egy életképes vállalkozási ötlettel jöjjenek be, de mindenki látszik picit, hogy még ezen belül is szelektál valahogy. Igen, nekem az első fontos dolog volt, hogy működő vállalkozással érkezzenek. Tehát, hogy legalább olyan ötlettel. Pontosan, legyen olyan gyakorlata amúgy a vállalkozás működtetése, vagy ne nekem kelljen elmondanom, mi ez a bruttó és a nettó. Találkoztunk ilyenekkel is, és azt gondolom, hogy abban én sokkal jobb vagyok, hogy egy elakadásnál tudjak segíteni, mint a nullponttól elindítani egy vállalkozást. Ezen belül voltak témák, vagy fontos volt neked, hogy mondjuk fenntarthatóság, klímakérdések, vagy életmódbeli segítéssel foglalkozó projektek voltak ilyesfajta kötődéseid? Igen, számomra nagyon fontos volt tényleg a környezettudatosság, és az a szemlélet, amit a fiatalság és az elmúlt évek startupja is trendként behozott, hogy nagyon sokszor volt az a sikeres befektetés, ahol valamilyen egy termék vagy egy szolgáltatáson kívül valami pluszt is adott, akár egy környezetvédelem, akár egy tudatosság, akár egy olyan szolgáltatás, amiből tényleg egészségesen, tudatosan a jövőképünket tudjuk formálni. Ugye nem megváltoztatni, hanem formálni a mostani vezetőket, illetve az újabb generációt. És ez az új, friss generáció, akik tényleg a környezet tudatossággal foglalkoztak, azok számomra rettentően fontosak voltak, hisz 2 gyermek édesanyja vagyok, és közben pedig próbálom én is valahol kompenzálni azokat a dolgokat, amiket amúgy a vállalkozók az elmúlt évtizedekben akár romboltak, vagy nem figyeltek oda. Tehát, hogy ez egy olyan edukáció volt számomra is, illetve a vállalkozók számára, és főleg az, hogy azok, akik otthon ültek az álmaikkal, azok lehetőséget lássanak abban, hogy hogyha ő ezt megmerte lépni, akkor én miért ne hozhatnám az én álmomat. Az egyet, hogy a környezettudatosság sajnos nem csak a vállalkozókból hiányzott, a fogyasztókból. Bizony. És az elmúlt évek gazdasági válsága pedig rávilágított arra, hogy nem ez a legfontosabb dolog, tehát hogy azért ez egy fontos tényező, de most például az elmúlt 2-3 évben, amin átmennek a vállalkozók, de a startup világa is egy kicsit megváltozott. Igen, bár érdekes módon a startup világ picit lassabban reagál, mert ott egy finanszírozási ciklus nagyjából most jár le, tehát hogy most érzik azt a startuperek, hogy kifutottak a pénzből, és kicsit változtatni kell a gondolkodáson, de valóban sok érdekes változás zajlik mostanában. Hány befektetést csináltál a műsorban?
Tudod, úgy elég ha nagyságrendet mondott. 8 olyan befektetés. Ami meg is valósult? Ami meg is valósult. Van, amelyikből már kiszálltam, van, amelyik például a Munch, a fiúkat én nagyon-nagyon szerettem, és nagyon sokat tanultam tőlük. Meg az bele is illik ebbe a kicsit felelős gondolkodás, társadalmi fenntarthatósági problémákkal való pontosan, tökéletesen. Habár ők ugye, ahogy előbb is említettem, én azért vállalkozókat mentoráltam, és próbáltam melléjük, mint társ szegődni. Ők kimondottan startuperek, tehát hogy ők a következő befektetési körre vártak. Az nekem egy kicsit gyors volt. Én a kis és középvállalkozókra fókuszáltam, mert úgy érzem, hogy nekik tudok a legtöbbet adni, támogatni, segíteni. Habár hozzáfűzöm, hogy voltak franchise szerződések, modellek, amik nagyon jól működtek, akár a Munchnál is, úgyhogy de ott meg egy ilyen kis anyai támogatással, jó érzéssel szálltam ki a fiúk mellől, mert láttam, hogy mennek előre, és nagyon jól képviselik azt, amit ők megálmodtak. Igen, bár mondom, ez a fajta üzleti modell is változik a világban. Igen. Tehát rohanunk előre, gyorsan égetjük a pénzt, és a következő befektetői kört húzzuk be minél gyorsabban. Ez akkor működik, amikor sok pénz van a piacon, amikor kevesebb, akkor nyilván bizony. Ez a gondolkodás is tovább fejlődik. Sőt, kell is, szerintem kell, igen, az elmúlt 10 évben, ami itthon zajlott, hogy öntöttük a igen, bár ami itthon zajlott, az még semmi ahhoz képest, ami nyugati piacokon zajlott, és valójában ez a változás is ott indul el, és majd onnan csorog vissza. Igen, de ez piacméret is, tehát, hogy ez viszonyítási alap. Így van. Van-e kedvenc befektetésed, vagy van-e olyan, amit még most is örömmel mutogatsz ebből az időszakból? A Tebe, amit nagyon-nagyon szerettem, és szeretek is, habár, ahogy előbb említettem, nála látszódott a legjobban a gazdasági válság, hogy a legkisebb gondjuk jelenleg az embereknek az, hogy csomagolásmentesen vásároljanak, és ez rányomta a bélyegét. Igen, mert az elején úgy tűnt, hogy ott viszonylag szépen fut fel. Igen, 14 üzletet nyitottunk Magyarországon, nagyon jól működött, tehát sok minden. A gazdasági válság is sajnos ugye 2-3 évvel ezelőtt a költségek, a bérköltségek, a rezsiköltségek egyszerűen nem lehetett ebből kitermelni, illetve Csillának megszületett a második kislánya, ami megint csak egy hátralépés, hisz ő is egyedül vitte a vállalkozását velem. Nem volt olyan támogatás, amivel pótolni vagy kiegészíteni tudtuk volna a működést, úgyhogy ez is lelassít egy növekedési folyamat. Nyilván, de hát a vállalkozások életciklusa is olyan picit, mint az évszakok, tehát vannak a gyorsan növekvő virágzó időszakok, meg van olyan téli időszak, amit egyszerűen át kell vészelni. Igen. Most itt tartunk a Tebével. Nagyon sokan a téli időszaknál tartanak egyébként. A mai gazdasági környezetben szerintem most mindenki megtanulja, hogy a hideget hogy kell túlélni. Bizony. De miért szálltál ki a műsorból? Bár ezt tudom, hogy sokan megkérdezték már, de azért, hogy kerek legyen a történet, itt is megkérdezem. Mivel nagyon sok befektetésem lett, elment a fókusz a saját vállalkozásaimról. És ahogy mondta, téli időszakot élünk, úgyhogy azt gondolom, hogy nekem most a saját cégemet és a csapatomat, embereimet kell jobban védeni, nem új felé nyitni. Úgyhogy ez volt az egyik nagy indok, mert hogy lelassult a növekedésünk. A másik pedig az, hogy egyszerűen nem tudtam újat adni. Nem volt új olyan gondolat, folyamat, vagy új szemszög, amiből én mondjuk meg tudtam volna közelíteni a vállalkozókat. És most kezdem el azt, amit ugye én előbb is említettem, hogy én építkezés közben kezdtem el befektetni. És most, ahogy építkezek, most ugye egyre több piacon, külföldi piacon kap szerepet az én cégem, az én brandem, így ebből nagyon sokat fogok tudni tanulni, elrakom, és amikor már úgy érzem, hogy én ezzel stabilan és jól tudok segíteni, akkor újra nyitom a befektetési portfóliómat, és újra elkezdem ezeket. A műsor után nem is csináltál új befektetéseket egyébként? De volt egy pilates gépekkel foglalkozó cég, aki szerintem most nagyon trendi, és az a mozgásforma, ami mögé olyan bizniszmodellt raktunk, ami nem csak eszközöket forgalmaz, hanem oktatással foglalkozik, franchise üzleteket nyit, tehát hogy A-tól Z-ig végig kíséri a pilates. Tehát akkor azért még fektetsz be, de nyilván alacsonyabb tempóban, nem olyan intenzitással, mint amit a műsor lényegében megkívánt tőled. Pontosan, most azért működik jól most ez a modell, amit én elképzeltem tavaly, mert látom, hogy hol tudok a legjobban segíteni, és hol tudok aktívan együttműködni, illetve ez a téli időszak, ahogy említsük, hogy emlegessük így, hogy téli időszak, azért engem is megtanított egy-két dologra.
én aranykorban nyitottam az üzleteimet. Tehát akkor egy ilyen felfelőívelő, jó piaci környezetben, jókor, jó időben voltam jó helyen. Most meg kell nekem is tanulni dolgokat. Ja, de a sikeres vállalkozókat alapvetően a nehézségek edzik meg, bizony, meg bizony. Azok építik fel. Úgyhogy töltegettem az én kis befektetői tudástáramat, és amikor úgy érzem, hogy van mit adnom, és van plusz új dolog, amire nyitott lennék, akkor mindenféleképpen újra elindítom. Mennyire látod, hogy egy ilyen példakép vagy ebben a világban a saját utadon? Kicsit, mintha értetted volna, hogy a cápák közöttben is valamilyen mintát szolgáltattál meg, mintha benne lenne ez a tudatosság. Kívülről nagyon így látszol egyébként. Akkor jó. De hogy ez mennyire tervezett, vagy mennyire szándékos a részedről? Ez körülbelül ugyanúgy alakult ki, mint ahogy a vállalkozásom. Az első időkben ösztönösen csináltam, utána pedig elkezdtem tanulni, elkezdtem tényleg felzárkózni ahhoz, hogy most már van tétje a dolognak. Ugyanez igazából nem azért csináltam, hogy példát mutassak. Azért csinálom, hogy én jól érezzem magam. Azért, hogy... De aztán rájöttél, hogy példát mutattál. Igazából. És igen. Egyre többször hallom azt, hogy példaként említenek, vagy az életutamat egy olyan példának veszik, amit akár be szeretnének éleszteni a saját életükbe, vagy vállalkozásukba. Ez nagyon jó, de én sem tudok minden. Nincs olyan pillanat, amikor ez teher? Vagy nem befolyásol olyan irányba, hogy bizonyos dolgokat azért csinálsz másképp, azért vállalsz feladatokat, mert hogy ennek is meg akarsz felelni? Hát most már van az, hogy többször vagyok csendben. Eddig mertem vállalni, mertem mindent kimondani, ami a szívemen az a számon. Most már sokkal tudatosabban és visszahúzódóbban teszem azokat a véleménynyilvánításokat, azokat a segítőkész lépéseket, amikben látom, hogy az emberek találnak hibát, és találhatnak, mindenben találhatnak hibát, és valahogy azt látom, hogy azok az értékek, amiket én át szeretnék adni, annak rettentően stabilnak kell lenni. És nem engedhetem meg azt, hogy amit régebben, hogy kimondtam valamit, és lesz majd úgy, ahogy lesz, hanem ezt végig kell gondolnom több szempontból is. Tehát érzed a felelősséget ennek a fajta nyilvánosság előtti és sokak által követett és ismert szerepnek? Érzem. Ha elmúlik a tél, akkor mik a terveid? Mert valamikor elmúlik a tél, tehát nincs öröktél. Igen. Bevallom őszintén, hogy a vállalkozásomból egy adott szegmest ismertem meg az üzleti szférából, és a befektetéseim során mindig az volt a cél, hogy minél többet tanuljak, minél több olyan iparágba láthassak be, amiben addig nem. Tudatosan hagytam el például a divatipart, mert hogy azt gondoltam, hogy abból nem hiszem, hogy olyan sokat tudok tanulni, inkább megyek afelé. Abban nem volt benne, hogy nem akarod, hogy beskatujánzzanak? Tehát, hogy azért is tartod a távolságot, hogy ne úgy legyél kategorizálva, hogy na, ő az, aki a divatiparból indult, és ott is maradt? Igen, nagyon sokszor az árral szemben úsztam. Tehát, hogy emiatt, hogy ez a skarlátbetű nem maradjon rajtam, vagy ne azonosítsanak azzal. Nagyon sokszor az árral szemben úsztam, viszont így, hogy elkezdtem más üzletek felé, üzletiparágak felé betekintést nyerni, nagyon-nagyon jó a divatipar. Nagyon jó lehetőségek vannak és benne. ha van olyan, ahol lehetne fenntarthatósággal foglalkozni, az egyébként a divatipar. Igen, és ennek az ötvözetét szeretném a következő időszakban majd úgy megalapozni, hogy a tudatosság, a divat, a fenntarthatóság, az, hogy a piac is úgy reagáljon rá, mert jelenleg nem fogunk tudni megoldást találni. Egyszerűen a fast fashion olyan nagy mennyiségben ömlik ránk, nem csak Magyarországon, hanem külföldről, főleg az új applikációk, amiket most már a tinim is használ, pedig aztán ő kimondottan környezettudatos gyerek, de olyan könnyű, gyors, elérhető, hogy még őket is újra kell szerintem kalibrálni. Úgyhogy ezt a kettőt szeretném ötvözni, főleg amikor vége a télnek. Most már van annyira erős a személyes branded, és van annyi siker mögötted, hogy visszamersz lépni ebbe az iparágba is, és használni a tudásodat, jól értem? Pontosan. Most már nem biztos, hogy meg szeretnék mindenkinek felelni, aki azt gondolja, hogy nem való egy X modell az üzleti világba. Szerintem ezen már túl vagyunk. Túl vagyunk? Jaj, de jó, köszönöm, ezt jótól lett hallani. Úgyhogy ezt most szeretném ötvözni, és vannak olyan kiaknázatlan területek a divatiparban, amit még Magyarországon nem csináltak meg. Áprilisban már elkezdem az új brandem piacra hozását, úgyhogy az már látható lesz április közepétől.
Saját szerepemből adódóan muszáj vagyok megkérdezni, de nem lesz váratlan, mert sok ilyen emberrel dolgozol együtt, hogy az innováció, technológiai innováció, az mennyire fontos neked, és mennyire érzed úgy, hogy ezt magadnak is integrálni kell a saját vállalkozásaidban? Bevallom őszintén, ez egy hullámvasút számomra, néha kapaszkodok, és üvöltve lobog a hajam, hogy nem tudom, hogy pontosan mit kell csinálni, mert hogy annyira gyorsan változik. Ami még múlt hónapban megtanultam és be tudtam illeszteni, azt már a mai nap nem tudom. Tehát, hogy én azt gondolom, hogy az innováció egy rettentő fontos dolog, lépést kell vele tartani. Az első és legfontosabb számomra az a mesterséges intelligencia, amit meg szeretnék érteni, és úgy használni, ahogy szerintem ebben az iparágban még nem nagyon, az életmód és a divat iparágában még nem nagyon kezdték el használni. Persze ad tanácsot, nagyon-nagyon jó a lexikális tudása, de valahogy ezt ötvözni azzal az emberi erőforrással, ami például nekem is van, mert ugye én konzulensekkel együtt értékesítem a termékeket, úgyhogy most a következő lépés az, hogy ezt hogy fogom tudni összeilleszteni ezt a kettőt. De nem csak a mesterséges intelligenciáról van szó, bár egyébként manapság mindenki erről beszél a technológiai innováció terén, van egy ilyen hype ciklus a mesterséges intelligenciával kapcsolatban, de közben megnézzük a tavalyi évi tőzsdei trendeket, akkor nagyot mentek azok a részvények, amik a mesterséges intelligenciával foglalkoztak, de egyébként például a másik legnagyobb sztori, ami nincs ennyire nyilvánosság alatt, az a fogyasztással kapcsolatos gyógyszerekkel. A gyógyszeripar. Előállt fejlesztések, mert mondjuk az Eli Lilly a Standard Plus 500-on belül talán a legnagyobb felfutást produkálta egyébként, de Európában is a Novo Nordisk az egyik, azt hiszem most talán már a legnagyobb piaci kapitalizációval rendelkező cég, mindkét cég fogyasztásra irányuló fejlesztéseket hajtott végre, és ilyen gyógyszereket hozott ki. Tehát ebben az életmód iparágban is van azért bőven innováció. Erre mennyire kell figyelned, hogy tudtan tartani az rendeket? Bevallom őszintén, hogy nagyon, sőt vissza is esett a bevételünk. Tehát, hogy amikor megérkezett a magyar piacra, és elérhetővé vált a vendégeim számára is ez a gyógyszer, nagyon sokan a gyors és könnyebb utat választották. De ilyen gyógyszerek már voltak, nem ennyire felkapottak, és ennyire trendik, és ennyire nem voltak elérhetőek, de ezzel már megküzdöttünk. Én 2011 óta foglalkozom fehérje diétával. Már akkor is voltak a piacon olyan tabletták, amik segítették a fogyást. Ahogy ugye ezek a gyógyszerek is megjelentek, nagyon sok olyan vendég tért vissza, hogy egyszerűen nem éri meg neki az a rosszul lét például, ami végig kíséri ezt a fogyást, vagy hogy nem látja, hogy ha abba hagyja, akkor mi a kiút. Tehát, hogy azt látom, hogy vagyunk annyira már nyitottak és befogadóak, hogy nem biztos, hogy a leggyorsabb, legkönnyebb utat kell választani, hanem egy hosszú távú életmódváltás sokkal kifizetődőbb, mint egy gyors ad hoc megoldás. Az, hogy milyen fejlesztések vannak a gyógyszeripar mögött, arról nem tudok, de az biztos, hogy addig, amíg nem azt tanítják az embereknek, hogy mi az egészséges, és mi az ő saját szervezetének jó, hanem hogy csak kapja be, szúrja be, és jó lesz, addig szerintem lesz az a vásárlói réteg, aki gondolkodik, és el fogjuk érni azt, hogy egy hosszabb távú, lehet, hogy nehezebb munkával, de hosszabb távú és egészségesebb, fenntartható életmódváltás a cél számomra jelenleg. A gyógyszeripar nem elhanyagolható és nem elhagyható, mert hogy ugye ezt a fogyás gyógyszert is más betegségre találták ki. Ez egy fontos tényező, tehát hogy a gyógyszert nem lehet szerintem elhagyni, de fogyás szempontjából, életmódváltás szempontjából szerintem nem az az elsődleges. Ezzel egyetértek, én is azt gondolom, hogy valójában ha már fenntarthatóságról, meg hosszú távú megoldásokról beszéltünk, akkor az amit ti csináltok, az nem kiiktatható a képletből. Igen, és szerintem az elkövetkezendő 3-5 év a táplálkozásra fog ráni. Olyan gyorsan a technika világa, a divat világa, minden olyan gyorsan változik, az autó, tehát tényleg az autóipar és minden más, hogy a táplálkozásunkban rettentően el vagyunk maradva. Tehát nem tudjuk még mindig. Nekem most ugye, most már közel 20 000 emberrel foglalkozott a cég, akiknek vendégkártyájuk van, akiknek olyan kérdéseket tettünk fel, hogy milyen zöldséget szeretnek, hogy mit szeretnének, hogy étkezzenek, hogy mit isznak, mennyit mozognak. Tehát olyan statisztikáink vannak, amiből
én még azt látom, hogy ez a piac Magyarországon még nincs kiaknázva, tehát nagyon sok olyan félinformációja van az embernek az egészséges táplálkozásról, de akár a fogyásról is, mert hogy amikor én megalapítottam a cégem, akkor beütöttem a diet szót a Google-be, és 0,43 másodperc alatt akkor 15-ben több mint 1 milliárd találatot hozott ki. Tehát, hogy nagyon sok félinformáció van, rossz információ, rossz termék, nagyon sok jó, és ez még szerintem még mindig tart. Tehát, hogy az, hogy megtanítsuk, főleg a magyar embereknek, az, hogy kell táplálkozni, az még nagyon-nagyon sok munka. Ez biztos, hogy így van, és ha ráadásul ebben nektek ilyen mennyiségű adatok van, akkor hát előttetek a lehetőség. Tehát ha kicsit visszatérve a mesterséges intelligenciára, tehát hogyha lesz arra kapacitásotok, lesz arra tudásotok, hogy ebből hogy lehet nem csak intuitív módon, hanem részletes adatelemzésekkel érdemi eredményt kihozni, akkor ebből sok minden lehet még. Most ez a cél, hogy megtaláljuk azt, amivel tényleg úgy tudjuk feldolgozni ezeket az adatokat, amiből egy olyan edukációt hozunk létre, mert azt gondolom, hogy termék van sok a világon, hanem egy olyan komplett tudástárat halmoztunk fel, amit tényleg a vendégeknek szeretnénk a javára, a használatára majd kiadni. Egy dologba faggatnálak még. Ugye megbeszéltük egyrészt, hogy változnak az életciklusok, változnak a körülmények a cégek életében, ráadásul nem csak a külső körülményekhez, hanem az innovációs igényekhez is alkalmazkodni kell. Hogyan építed ehhez a csapatot? Hogy találsz jó embereket? Nehezet kérdeztem, úgy Igen. Szerintem most jelenleg az egyik legnagyobb probléma az, hogy a fiatal generációt hogy tudjuk integrálni az idősebb generációhoz, hogy azt a munkamorált, azt a látásmódot összeilleszteni, és közöttem is, és a 20-25 éves kollégáim között is egy hatalmas nagy gap van. Még én egy olyan munkamorállal érkezem minden nap, ahol tényleg megfeszített a tempó. Én nagyon szeretem a munkám, ez a hobbim. Addig látom, hogy az új generáció az elmúlt évek változása miatt, és kezdem itt a Covid-dal, mert most már az is 5 éve volt, tehát 4 éve volt a Covid, tehát most már azok az egyetemisták most már a piacon vannak, akik tényleg jó munkaerőnek számítanak, de mások az igények, mások a folyamatok, más a munka morál. Azt, hogy ezt hogy fogom tudni, nekem ez az egyik legnagyobb problémám, hogy tudom a generációkat összeilleszteni, hogy tudom az igényeket úgy meghallani, hogy mindenkinek is jó legyen, és a humán erőforrás az egyik legnagyobb kihívás számomra. Tehát jól értem, amit mondasz, hogy amikor abban vájkálok, hogy tudsz a legújabb trendeknek megfelelni, legújabb innovációkat megvalósítani, akkor ahhoz fiatal generációkra van szükség, ők rendelkeznek ezzel a tudással, ők tanulnak gyorsan, ők értik a saját generációjukat. Igen. De hogy nehézségeid vannak abban, hogy a meglévő szervezet, a meglévő munkastruktúrában, hogy tudod ezt a generációt beintegrálni? Igen, pontosan. Tehát, hogy azért ez egy olyan akadály szerintem, ahol a fiatalokkal el kell hitetni, hogy igenis az, amit ők képviselnek, az egy érték egy cégnek, vagy az én cégemnek, és én szeretném beilleszteni. Az idősebb generációnak pedig megmutatni azt, hogy azzal a gondolkodással, munkamorállal, amivel érkeznek ezek a fiatalok, azokat hogy tudjuk összeilleszteni. Mert jelenleg ez a 2 generációs gap van közöttünk, legalábbis az én új kollégáim és közöttem is, és ez a legnagyobb probléma, hogy elhiggyem annak, aki tényleg hamarabb gondolkodik azon, hogy neki meglegyen az ő ideje mondjuk a munkahelyén, hogy ő 6 óránál többet nem szeretne dolgozni, a home office-t hogy tudja megoldani, még egy 3 gyerekes családanya, aki mondjuk közel van már az 50-hez, hogy tudom neki ezt a munkamorált átadni, hogy ebből mi tanulunk és építkezhetünk, mert hogy azt látja, hogy ő a 3 gyerekétől távol van, még a 24-25 éves, addig ő azt mondja, hogy köszi, nem jövök be, mert ma nincs kedvem, itthonról dolgozom. Viszont gondolkodom, hogy az Z-generációs jelensége, vagy mi is ilyenek voltunk, amikor még épp csak kóstolgattuk az egyetem után a munkavilágát. Bizonytalan vagyok benne egyébként, hogy ez mennyire mindig generációs konfliktus az éppen már évtizedek óta dolgozók, meg az újonnan becsöppenők között, de az biztos, hogy ki kell alakítani egy közös nyelvet. Biztos, és nekem ez az egyik legnagyobb, tehát az innováció, az, hogy én is elfogadjam azt, hogy ő ki fogja találni
azt a működést, azt az új lehetőséget az én cégem számára úgy, hogy nincs bent, nem látom, nem veszi már fel a telefonját, home office-ban elmegy és nem tudom, jogázik egyet, mert ő azt gondolja, hogy ez így rendben van, hogy fogom tudni beilleszteni azt, illetve hiszek-e annak a fiatalnak, aki mondjuk 8 havonta egy év után mindig munkát vált és cserélt. Tehát, hogy én ezzel találkozom, ez a legnagyobb problémám jelenleg, hogy azok a fiatalok, akikben én látom a tehetséget, leül velem szembe, és látom az önéletrajzát, és egy évnél többet sehol nem töltött, az tényleg az a tudás, vagy van-e az a mély tudás, ami nekem hosszú távon sikerre viszi, vagy felgyorsítja a növekedésemet? Ehhez képest, amikor startup vagy ilyen fiatal vállalkozók befektetéseit csináltad, akkor pedig alapvetően fiatalok cégébe fektettél be. Bizony. És azért volt fontos számomra, hogy már egy vállalkozás, tehát hogy legyen mögött egy működő vállalkozás, mert akkor ő már valamit felépített. Akkor láttam, hogy neki rendben van az, hogy dolgozni kell, és egy vállalkozói gondolkodás. Az alkalmazott teljesen más gondolkodással csatlakozik a csapatomhoz. Világos, de amire ki akartam lyukadni, vagy amit akartam kérdezni, hogy onnan tudtál tanulni egyébként? Tehát ezekből a befektetésekből, amelyet, hogy nyilván szeretne majd valamikor hozamot is csinálni az ember, lehet úgy is gazdagodni, hogy onnan tanulod meg, hogy egy kis startup vállalkozás keretrendszerébe hogy oldódnak meg ugyanezek a problémák. Bizony. Az innovatív, szertelen, kreatív emberek hogy tudnak szót érteni a rendszeres üzleti működést garantáló menedzser szemléletű emberekkel. Amit én a legtöbbet tanultam a startup és a fiataloktól az, hogy ne féljünk egy nagy adag pénzt belerakni a vállalkozásunkba. Én nagyon biztonsági játékos voltam az elején. Ami beérkezett, azt rögtön a vállalkozásomba forgattam vissza, lépésről lépésre soha nem álmodtam túl nagyot, nem mertem túl gondolkodni, viszont ezek a fiatalok, amit a startuppal képviselnek, és merészséggel képviselnek, azok átkúztak szerintem az én gondolkodásomba, és hogy egy olyan dolog, amiben hiszek, igenis merjek akár olyan nagy anyagi kockázatot vállalni, ami mondjuk egy másik vállalkozásomra mondjuk egy kicsit rossz fényt vet, mert ott nem engedek annyit, mert ott nem adok annyit. Úgyhogy ez, ami a bátorság talán. Tehát a kockázatvállalás, amit igen, ez a bátorság, hogy igenis merek a saját pénzemmel is úgy bánni, gondolkodni, befektetni, hogy akár ez el is veszhet. Mm. És akkor jól értem, hogyha a következő időszakban a saját vállalkozásodban ezeket a terveket meg tudod valósítani, akkor számíthatunk rá, hogy utána visszatérsz aktívabban is a befektetői iparágba, és újra fiatal vállalkozókat segítesz majd. Most is fogok, tehát hogy nem vonultam teljesen vissza. A Design Terminálral most is dolgozunk együtt, a női vállalkozók, a női befektetők még mindig fontos számomra az, hogy ezt megtanulja a magyar, hétköznapi ember, aki nem vállalkozott még soha. Azért azt tudni kell, hogy én azért a női munkavállalók mellett is nagyon próbálok kiállni, és minden olyan lehetséges utat kijárni, amivel ők nem kockázati tényezők. Ezeket a dolgokat mind befektető, mind női vállalkozó, mind mentor, én ezt képviselem most is. Az, hogy nem vagyok képernyőn, az nem azt jelenti, hogy nem fektetek be aktívan. De amikor meg lesz az én saját kis új brandem, új vállalkozásom, mindenféleképpen szeretném ezt tágabban és jobban, mélyebben újra csinálni. Az a fajta sajátos személyiséged, hogy ugyan nem akarsz példakép lenni, de mégis az lettél, az kiütközik abban, hogy nem csak üzlettel, nem csak vállalkozásokkal foglalkozol. Ugye a végén még azt akartam megkérdezni, hogy a non-profit jellegű vállalásaidról tudsz-e kicsit beszélni, meg arra lenni kíváncsi, hogy szelektálsz, mik azok az ügyek, amik mellé fontosnak tartod, hogy odaállj. Gyermekek és édesanyák, nők, ez így a fő halmaz számomra. És minden évben vállalok egy ingyenes mentorálási lehetőséget 10 női vállalkozónak. Ezt általában egy hónapig hirdetem, és utána pedig szeptembertől decemberig bezárólagosan egy olyan tanfolyamot adok nekik, amivel tényleg a gyakorlati elakadásokat tudjuk megoldani, egy olyan meglátást, egy olyan befektetői szemléletet adok én hozzá, hogy mi kell ahhoz, hogy egy nő sikeres legyen az adott vállalkozásában. Itt nem a bevétel a lényeg, itt az a lényeg itt is, hogy működő vállalkozással jelentkezzenek. Ez számomra nagyon fontos, mert hogyha akkor, amikor én elindítottam az én vállalkozásomat, hittek volna
bennem legalább annyira, mint én egy-két olyan női vállalkozóba, akivel találkozom személyesen, akkor sokkal hamarabb, sokkal nagyobb sikereket érhettem volna el. És ezt szeretném, ezt a lehetőséget szeretném azoknak a nőknek megadni, akikben látom a lehetőséget, hogy ők tényleg eltökélt és jó üzletasszonyok és vállalkozók lesznek. Vannak olyan hívószavak, amik az én befektetői létemre, vállalkozói létemre csatlakoztak rá, illetve én nagyon szeretem őket. Ilyenek a női munkavállalók és a jelenlegi piac, hogy akár egy munkatörvénykönyve hogy tudja segíteni azt a nőt, aki sikerekben és családban is sikeres szeretne lenni, tehát hogy szakmai sikerekben és családban is sikeres szeretne lenni. Nagyon nagy kihívásokkal kell szembenéznünk jelenleg nekünk nőknek, akár egy fiatal diplomás lánynak, egy fiatal diplomás fiúval szemben. Nagyon sok hátráltató tényező van, és a munkaadónak, ugye ez nagyon nagy rizikófaktor, hogy lelassul a cégem, hogyha mondjuk családalapításhoz ér a pár, pótolnom kell egy adott időszakig, egy pozícióra 2 bért kell fizetnem. Igen, bár ezek sokszor hibás reflexek, mert nincsenek benne az elérhető előnyök ugyanezzel kapcsolatban. Tehát egy csapat heterogenitása, a feszültségek, konfliktuskezelés, önismeret területén szerzett óriási tapasztalatok, amit egyébként egy kisgyerekes szülőbe tud hozni a csapatba. Tehát szerintem biztos vagyok benne, hogy igazad van, hogy az esetek többségében még a régi reflexek uralkodnak, úristen, valaki elmegy, gyereket vállal, akkor ez gond a cégnek. De vállalkozók, kis és középvállalkozókról beszélek, én 25 nővel dolgozom. Tehát, hogyha mondjuk a 20%-a elmegy, akkor, és tavaly velem ez megtörtént, akkor tényleg visszaesett a bevétel, lelassultak a folyamatok, egyszerűen több lett a bérköltség, tehát hogy tényleg vannak olyan vállalkozói mumusok, amik, ha egy nővel ülök szemben, akkor végigfut már a munkaadó fejében, hogy ez mennyire fogja lelassítani ezt a céget. Mennyire fogja ez akár mondjuk egy gyerekbetegség problémát okozni egy működésben, egy folyamatban. Ezt szerintem a vállalkozói körben, és nem multikról beszélek, mert nagyon sok olyan multi van, aki sok jó ötletet hoz, és akkor majd évek múltán lecsepeg ez a vállalkozói szférában is, mert én azt látom, hogy amiket ők indítványoznak, és véghez visznek, és be tudják illeszteni, az később elkezdi a vállalkozókat is érinteni, és ők is be tudják illeszteni. De jelenleg, főleg ebben a gazdasági helyzetben, a vállalkozóknak a havi kiadással is meg kell küzdeni. Tehát én a kis és középvállalkozók nevében tudok beszélni, és úgy, hogy mondom, 25 női munkavállalom van, igen, látjuk azokat a hátrányokat, amivel meg kell küzdeni. Még az apa, ebben az esetben, és a munkaadója semmivel nem kell, hogy találkozzon. Tehát, hogy valahol ezt a különbséget szeretném majd valahol úgy összesimítani, hogy mondjuk egy családalapítás ne csak egy női munkavállaló és munkaadónak a vállát nyomja, hanem szólítsuk meg az apákat is. Ebben a férfiak lesznek a segítségünkre. Abszolút, és most azért vacilálok, mert erről még egy órát tudnánk beszélgetni. Nagyon sokat. Tehát, hogy ez lehet, hogy majd egyszer egy külön beszélgetés tárgya lesz. Mert ráadásul szerintem nekünk is sok tapasztalatunk van benne, és ez valójában úgy értelmes ez a beszélgetés, ha nem csak nők és nők között zajlik, hanem ez szélesebbre van nyitva, és mindenki megérti az összes aspektusát, de lehet, hogy akkor majd egy kis idő múlva ezzel kapcsolatban is elhívlak egy beszélgetésre. Elhivatott vagyok ezzel a témával kapcsolatban is, és fontosnak tartom azt, hogy egy adott nagyságnál már visszaadjunk. Tehát, hogy tényleg olyan alapítványokat támogatok, és arra figyelek, hogy azok, akiknek én tudok anyagilag, vagy csak a személyes jelenlétemmel segíteni, azokat úgy tudjam mentorálni, hogy hosszú távon nekik is jól működő és javuló tendenciát mutassanak, akár gyógyításban, akár tanításban, de bevallom, hogy a fő cél az, hogy olyan üzletasszonyokat és olyan utat mutassak, ahol tényleg önálló nőket tudunk az új generációból. Ezt tökéletesen értem, pont azért, mert nekem is van azért már több évtizedes tapasztalatom kisvállalkozásokkal, középméretűekkel, meg multicégekkel is. Tapasztaltam mindent mindenhol. Tapasztaltam azt is, amit te mondtál, hogy a multicégek nemzetközi gyakorlatokat gyorsan tudnak átvenni, igen, de akár az ellenkezőjét is, hogy viszonylag evidens helyzeteket is nehezen kezelnek, mert céges policy alapján járnak el, és hogyha az van kimondva, hogy nincs részmunkaidő, akkor nem tudnak kivételt tenni alóla, tehát ott is láttam már mindent.
látni, hogy kis vállalkozások hogy tudnak rugalmasak vagy rugalmatlanak lenni, de hát egy startup vállalkozásnál, ha mondjuk van 2 alapító, ha az egyik kiesik 2 évre, mert éppen gyereket vállal, az is egy nehezen befektetőként is komoly kihívásokat jelentő kérdésként ugrik fel. Azért mondtam, hogy erről most valószínűleg órákat tudnánk beszélni, úgyhogy én lehet, hogy azt mondom, hogy ma a vállalkozásokról, befektetésekről beszéltünk, és aztán egyszer összeszedem én is a gondolataimat, és akkor majd kibeszéljük ezt a témát, hogy ebbe se legyünk felületesek, vagy ne legyen az, hogy megválaszolatlanul hagyunk kérdéseket. Jó. Én nagyon köszönöm, hogy elfogadtad a meghívást, és rendelkezésre álltál erre a beszélgetésre, akkor legyen egy ilyen első rész, és remélem, hogy akkor folytatni tudjuk a későbbiekben is. Köszönöm, hogy itt voltál. Köszönöm, hogy követtek minket, hallgatjátok, nézitek a beszélgetéseinket, ha tetszenek az ilyen típusú elemző jellegű feltáró beszélgetések, akkor iratkozzatok fel a YouTube csatornánkra, vagy kövessetek minket a Spotify-on. Sziasztok!